Köszönöm mindenkit, én Micska Abbiá vagyok, és ma a WebRTC-ről fogok nektek beszélni, illetve egy-két újdonságról, ami majd várható a közeljövőben, és lesz egy-két demo a kifejlesztő közben. Akkor jó. Ez nagy felhasználó szemben is remélem, hogy érdekes lesz, illetve fejlesztői szempontból is. Róla nagyjából Balázs is elmondta, hogy a Mozilla magyar közösségnél tevékenykedem, illetve Mozilla Tech Speaker programon is részt vettem. Egyébként frontend fejlesztő vagyok a Docker-nél. Ha érdekel titeket a WebRTC, illetve a valós idejű kommunikáció webben, akkor érdemes követni akár Twitteren vagy Facebookon. Jó. A WebRTC az egy Google által fejlesztett projekt, illetve aktívan még ő fejleszt 2011-től. Tulajdonképpen mi is az a WebRTC? WebRTC az audio és videó kommunikációt tesz lehetővé két böngésző közt, amely jó esetben peer-to-peer, tehát nincs szerver a két böngésző közt, illetve majd az is fog kelleni azért, hogy a két böngésző megtalálja egymást. A fő célja az, hogy jó minőségben tudjanak videót és audiót, hogy jó minőségben tudjanak kommunikálni a két böngészők egymás közt. Legfőképp mobilra optimalizált, illetve a desktopra is, de a célja az mobil, illetve IoT. Azt kiemelni, hogy semmiféle plugin vagy flash-re nincs szükség, UDP kapcsolaton működik, de előfordulhat az is, hogy TCP-n, illetve még azt mondanám, hogy biztonságos, mivel DTLS protokollt használja ahhoz, hogy titkosítson. Itt most mutatnék egy demót, hogy hogyan is kell ezt elképzelni. Itt egy böngésző. Az interfész az kb. Független, el tudjátok képzelni azt is, hogy ez akár egy mobilos alkalmazás, ahol be kell ütni a partnernek a nevét, illetve vagy egy telefonszámot, vagy bármi mást, ebben az esetben mondjuk a open source meetup. A böngésző elkéri a jogosultságokat a hardwarehez, amit természetesen megadok. Majd itt látható a kamerakép. Most bemutatom ugyanezt a telefonon. Egy pillanat. Nem látjuk semmit, hogy stabil. Hát ez. Így, tehát ugyanazt írtam be. Rendben. Most megjelent ugyanez a ablak, amelyben kiválaszthatom azt, hogy melyik kamerát fogja használni a kapcsolathoz, legyen az a front kamera. Oké. És kialakult a kapcsolat. Itt is látható. Kicsit akad ez a wifi miatt lesz, de hogy egyébként működő képes, hogyha hagyjuk egy kis ideig, akkor utoléri magát. Igen. Tehát innentől kezdve már peer-to-peer a dolog. Ez lett volna az első dolog. Visszaadni.
Remélem, hogy kár így a érzés a tepa. Kihasználják a Bartiszit, beszélünk arról. Azok vannak kéke, akik a kék háttérben, akik több mint 10 millióan aktív user. A Hangout az nemrégtől kezdte használni peer-to-peer módon. Eddig a szerver volt mögötte, de most már peer-to-peer. Az a A Firefox Hello, illetve az Appian is tartja. Ilyen böngészőben érhető el, ugye ez az egyik ilyen dolog, ami elengedhetetlen, hogy támogassa. A Firefoxban, Chrome-ban, illetve Opera-ban, a sajnos Safari-ban és Edge-ben maga a WebRTC 1.0 nem támogatott, de az Edge-ben ORTC azt támogatott. Ez a ORTC-ről fog később beszélni. A mobil böngésző közül az összes, kivéve itt is az iOS-t, tehát az iOS-en futó Safari-t. Windows Edge. És nagyjából ennyit mondani erről. macOS-re elérhető ez a OpenWebRTC-s implementáció, amelyel alkalmazásban használható. Tehát natívan meg lehet írni azt, hogy kapunk egy böngészőt, amelyben támogatott lesz. Tehát innentől kezdve iOS-en fog ez így működni. Ez egy nem bővítmény, hanem letöltöd, megnyitod a projektet, és kapsz egy böngészőt, amelyben már támogatott. Az, hogy mit építesz körül, az teljesen tárban bízva. Jó. Most pedig belemennék abba, hogy hogyan is lehet kialakítani a WebRTC kapcsolatot, de előtte fontos tisztázni azt, hogy mi szükséges ehhez, mit kell tudnunk. A WebRTC API három fő dologból áll, három fő komponensből. Az első a Get User Media, amelyel elkérhetjük az engedélyt, illetve ez adja meg nekünk a hardwarehez való hozzáférést, illetve magát a streamet a kamerából. Az RTC Peer Connection-nál tudjuk a session description-t és magát a answer-t és offert kialakítani, amiről szintén fogok beszélni majd a kódban. Az RTC Data Channel az arra alkalmas, hogy fájlokat vigyünk át peer-to-peer. A Session Description mi az? Fontos megérteni, hogy hogyan is működik a WebRTC, tehát ez egy elengedhetetlen dolog, mert a Create, Offer és Answer, amit majd szintén elmondok, erre épül. Végül is annyit kell tudni, hogy ez egy stringekből álló szöveg nagyjából, ami a számítógépünknek a leírása, hogy valóban mire képes a mi számítógépünk, illetve az, hogy hogyan érhető a hálózaton, illetve fontos volt az is, hogy könnyen átvihető legyen az egyik gépről a másikra az a session description, ezért az egy egyszerű formátum. Hogyan is alakítható ki WebRTC kapcsolat? Ugye, mint mondtam, peer-to-peer, de ahhoz, hogy két gép, illetve két böngésző megtalálja egymást, ahhoz szükséges egy signalingnak nevezett szerver, amelyhez mind a két fél bekapcsolódik, és onnantól kezdve a signalingon keresztül tudnak majd kommunikálni, és meg tudják találni egymást, illetve utána meg már peer-to-peer lesz a kapcsolat. Mi az az ICE, és miért felelős? Az ICE azért felelős, hogy a signaling után a két böngésző megtalálja egymást, és ezekhez a következő
komponensek segítenek, a nagy traverzá ahhoz, hogy egy alhálózatban meg tudjuk állapítani, hogy az a bizonyos számítógép, az hol helyezkedik el. A Stanser szerver, az pedig megadja az interneten elérhető IP-nket, a Turn pedig akkor használjuk, hogyha a Stanserver, illetve az IP alapján a másik fél nem található meg, vagy a kapcsolat nem építhető ki. Aztán akkor egyfajta átjáróként fog szolgálni, ahhoz, illetve a Turn egy átjáróként fog szolgálni ahhoz, hogy a kapcsolat létrejöjjön, tehát a maga a stream a Turn szerveren keresztül fog menni. Mint a Turn és a Stun is elérhető open source, tehát ez egy open source projektként elérhető, de különben a fejlesztőre van bízva ahhoz, hogy építi ki. De itt ezen a linken elérhető egy ingyenes változat. Amíg elérhető volt. Még most is. Ez nem az a szájt, amit éppen lemondta Google? Szerintem van. Nézted is? És nem, csak a Google pult az, hogy meg fogsz szűrni. Ja, úgy lehet, de az oké. De nem gondolom, hogy ezt így megszüntetnék, ha oké. A Turn pedig, amit mondtam, így működik, tehát hogyha van egy olyan hálózat mögött állunk, amelyen esetleg van egy erős tűzfa, akkor nem tudnak kapcsolni, és így ez a Turn szerverhez fognak fordulni. És most akkor megmutatom azt, hogy... Ha valakit érdekel egyébként a WebRTC, akkor elkészítettem ezt az oldalt, ami még egyelőre csak lokálból fut, de ilyen tutoriálokat fogok rá elhelyezni, amelyel könnyen megtanulhatóak az alapok. Jó. Ez a tutoriál, ez most csak lokálban. Tehát, hogy most csak az lesz a cél, hogy az egyik videót, az enyémet, a lokált átvigyük ugyanoda tulajdonképpen, de egy WebRTC kapcsolaton keresztül. Tehát mind a kétszer majd én fogok megjelenni. Menjünk sorba, és jobb oldalt látható majd a kód is, a zöld háttérre, illetve itt alul a log, és az, hogy mire való. Get User Media, amit mondtam, arra való, hogy elkérjük az engedélyt, illetve megkapjuk a streamet. Nagyszerű, itt ki tudom választani azt, hogy melyik kamerát akarom megadni. Most ez sikerült. Következő lépésben létrehozok egy RTC Peer Connection-t, ami itt látható. Itt. De előtte megadom a konfigokat, az, hogy a Stun szerver az hol érhető el, illetve a Turn szerver, hogyha Stun nem elég, illetve különböző korlátokat kell, vagy lehet megadni. Az, hogy én szeretnék fogadni videót, vagy audiót, illetve azt is meg lehet adni, hogy milyen minőségben, milyen felbontásban. Itt pedig létrehozom a RTC Peer Connection-t ezekkel a konfigokkal, illetve a korlátokkal, majd beállítom azt, hogyha érkezik. Hogyha érkezik Ice Candidate, az Ice Candidate az arra szolgál, hogy a két peer hogyan tud egymással kapcsolódni. Ez konkrétan IP-ből áll. Illetve olyan leírásból, amelyből a két böngész meg tudja egymást találni a hálózaton. Majd, hogyha megérkezik majd a távoli stream, akkor
ezt egy videó elemhez be fogom csatolni. Itt különben majd láthatóak lesznek a Python videótól. Ez mind sikeres volt. Majd magát a streamet, amit még itt elkértem felül, azt csatlakoztatni fogom magához, ez az RTC Peer Connection-hoz. Ez itt látható. Ezt követően egy offert fogok létrehozni, amelyre majd a másik féltől fog érkezni egy válasz. Az SDP offer az fogja létrehozni nekem a session description-t, amiről beszéltem. Ezt kell majd eljutatni a másik félnek. Az, hogy ezt hogyan juttatjuk el, szintén ránk van bízva. Ezt nevezzük pseudonymnak. Itt szintén megadom azt, hogy audiót, illetve videót akarok-e. Létrehozom az offert, majd azt a HTTP-t beállítom, mint local description. Itt látható is az offer, amit már kijelölök, és elmentek. Ezt követően elküldöm az offert. Ugye mondtam, hogy most, hogy a signaling az ránk van bízva, így nem fogok. Tehát, hogy ez lokál, meg egyböngészőben megy, itt nincs mögötte signaling, hanem én fogom a signaling dolgát elvégezni, de ez lehet egy socket szerver, vagy akár Ajax-os megoldás is lehet, ez az ránk van bízva. Itt pedig megadom a másik félnek, a remote félnek, hogy magát azt az offert, amit én elkészítettem. Ő megkapja, majd beállítja, hogy ez egy remote description, amit valakitől kapott. Hát akkor nem. Oké, akkor lehet, hogy csak a log nem működik, de hogy megoldottam, majd kiderül. Ezt követően a kandidéteket is át kéne vinni, amit pedig mindenki mások. Itt szintén ránk van bízva, hogy a kandidéteket hogyan visszük át. Majd megadom neki. Ja. Ő létrehoz egy new RTC Ice kandidétet, beállítja, majd hozzáadja a remote RTC peer connection-hoz. Erre kell neki egy választ adni, ami szintén az ő SDP-t tartalmazza, és hogyha esetleg nem felelt meg a követelményeknek, akkor azt is visszaküldi, tehát hogyha mondjuk az ő kamerájából nem elérhető olyan felbontás, akkor a connection az field lesz. Okay. Valamiért nem teljesen működik, de kiderül. Jó. Hogyha ez az answer, hát ez teljesen működik. Na mindegy, végig megyek rajta, nem fog működni, nem tudom még. Tehát utána az a lényeg, elmondom szóval, hogy az egyik fél létrehoz egy offert, beállítja a session description-jét, majd azt az offert elküldi a másik félnek. A másik fél megkapja, beállítja a remote description-nek, majd létrehoz egy answert, amit majd vissza kell küldeni. És ebből fognak tudni kapcsolódni ezt követően. Majd itt lehetnek lózolni. Lesz egyébként még egyszer megpróbálni gyorsan.
megérte egész hétvégén ezen dolgozni. Szóval még működött? Ez egy a előadás előtt teszteltem, és igen. És már itt ebben van. Na mindegy. Legközelebb majd csinálja a szép videót. Igen. Jó, beszéljünk érdekességekről. WebTorrent, lehet, hogy hallottátok már. A WebTorrent az a WebRTC-nek az RTC data channel-eit használja, tehát arra jó, hogyha felmegyünk egy weboldalra, akkor úgy tudunk megosztani fájlunkat, hogy van az eredeti fájl, amit a szerver ad, majd letöltök én belőle egy darabot, feljön más valaki, az is letölt egy darabot, és azt utána tudjuk cserélgetni. És így sokkal hamarabb tudunk letölteni fájlt, illetve a szervert sem annyira terheljük, mert megosztjuk a peerek közt a letöltést. Itt elérhető egyébként, és ez is után szólt. Illetve ha láttátok ezt a demót, ezt a Starburst-os demót, akkor ez is ugyanezt az RTC data channel-et használja. Hogyha nem szeretnétek bajlódni azzal, hogy a cross-browser különböző implementációkkal bajlódjatok, akkor az Adapter.js-szel tudjátok polyfillelni azt, ami esetleg egyik böngészőben működik, vagy másikban nem. És akkor így egy kódot írva az összes böngészőt fogjátok tudni támogatni. A WebVR felé is, tehát a WebVR-nál is tudjátok használni hogy jól jön a WebRTC, hogy olyan demót szeretnétek írni, ahol mondjuk a telefonnal lehet irányítani magát a WebVR eszközt, mondjuk telefonnal tudtok menni előre vagy hátra, illetve hasonló. És még itt a WebRTC MCU-ról beszélnék, ami arra jó, hogyha szeretnénk mondjuk videót menteni, abból, ami a két peer között történik, akkor ilyen WebRTC Multiphone Control Unit-et feltelepítünk egy szerverünkre, majd ilyenkor a peer-to-peer két böngésző közt nem lesz, hanem mindenki a szerverhez kapcsolódik, és ők lesznek peer-to-peer, és így tudtok mondjuk videót menteni, illetve más érdekességeket csinálni, vagy mondjuk beletenni egy logót, és akkor az látja a másik félját, vagy ilyesmi. Az Alliance for Open Media az arra hivatott, hogy különböző kodekeket, tehát hogyha HTML-t videót valaha is böngészőbe szerettetek volna megjeleníteni, és úgy, hogy több böngésző is támogassa, akkor többféle formátumot kellett létrehozni. Ez a projekt azért jött létre, hogy végre csak egy formátum legyen a jövőben, és csak ezt az egyet kelljen majd támogatni. Itt egyébként ezen az oldalon többet is olvashatok róla. Az ObjectRTC, ez a WebRTC 1.1-nek mondják, a Hoopfest fejleszti, és jóval nagyobb beállításokat engedélyez egy WebRTC kapcsolat során. Itt igazából a fejlesztőnek az igényeit próbálja teljesíteni ezzel. A következő oldalakon pedig meg tudjátok nézni, hogy milyen támogatása van a WebRTC-nek, illetve demókat tudtok találni a WebRTC.org-on, amelyek működnek. És a WebRTC Weekly hírlevélre fel tudtok iratkozni, ahol hetente küldenek friss információkat a WebRTC-re. Köszönöm, és hogyha kérdések vannak, akkor ezt feltehetitek. Videónk már van.
Igen, és most már működik, hogy azt tudjuk. Azért én is bejelentettem, azt tudom, hogy nem is működik. Az Apple az egyébként nem ad ki semmilyen információt arról, hogy mikor fognak ezzel készülni, vagy ha egyáltalán fogják is csinálni, mert több milliárdot előttek a FaceTime-ba, és ők nem nagyon akarnak felé nyitni egyelőre, illetve nem tudjuk, de a Operán, Chrome-on, illetve Firefox-ban teljesen jól működik, így cross-browser-ként. És egy felejtős. És ilyen is. Azt akartam kérdezni egyébként, hogy a Messenger mit használnak Mac-en-del akkor? De lehet, hogy Chrome használod. Ja, ez a Safari-ban működik a Messenger? Szerintem Android használ a Departisi Messenger. De egyébként Facebook a desktop is. Csak az nem peer-to-peer a két böngésző közt, hanem a szerver közt peer-to-peer, majd a másik között. Skype-ben is elvileg vannak próbálkozásai. A Skype for Web. Tessék? Milyen úton alatt? Egyéni út vagy? Ez szerintem nincs információ erről, hogy ők hogy, de a Skype for Web azt szerintem nem bepartíszi. Arra az gondolsz. Az bővészök plugin-t használ is. Az igen. Elvileg akár dolgozhatok is. Igen. Nekem semmi nem kell felhívni. A chathez kell, tehát chat működik a webben is, de a maga videókólhoz az plugin kell. Igen. Chrome és Firefox-on is plugin kell. Még. Fingers crossed. Ja, ők is amiatt, hogy én mindent át akarnak tenni. Majd nem érzelhet. Amit hozzátennék, hogy van itt ilyen VR-os eszköz, cardboardnak nevezik. Arra lehet használni, hogy telefon behelyezitek, és lehet VR élményt átélni, aki szeretné. Van egy játék, amit ki lehet próbálni. Mit adtad magának? Próbálj. Melyik része? De VR, a vízzel és mit mindig teszel? Tessék? Telefon a virtuális élmény. A virtuális valóság. Van egy alkalmazás, amit telefonban elfutat, és alapvetően forrás. És annyi történik az alkalmazáson belül, hogy két kicsit különböző képet renderel. Ez a nagyon nyájék sztereó nézője, ezt valaki mutatta nekem, hogy ezt már feltaláltuk 86-ban. Ez ugyanaz, csak kicsit bepitálva. Egy alkalmazás fut, ami ezt a VR dolgot csinál. Ezt így értjátok, vagy alkalmazásjátok hozzá? A WebVR az egy böngészőben elérhető API, ami fogja tudni kezelni, illetve tud kezelni mondjuk egy Oculus-t. Gépigényt is mondjál hozzá, legy szíves. Gépigény, az más kérdés, de a WebVR egy ilyen törekvés, hogy tudjunk ebben kezelni ilyen eszközöket. Céges gépen? Hát köszönöm szépen!